Nézzük meg, hogy a gazdasági ciklusok különböző szakaszaiban milyen eszközosztályokba érdemes befektetni. A gazdasági ciklus 4 fő szakaszból áll: fellendülés, csúcspont, visszaesés és a negyedik a mélypont. Mindegyik szakasz más-más befektetési lehetőséget kínál, nézzük meg egyesével. Első ugye fellendülés. A részvények és növekedési eszközök ilyenkor a legjobb opciók, amikor a gazdaság kilábal egy recesszióból és növekezni kezd. A részvények általában jól teljesítenek, különösen a ciklikus iparágak, mint az autóipar, technológiai és fogyasztási cikkek mutatnak erős növekedést. Ilyenkor érdemes kockázatosabb eszközbe fektetni, például kis és közepes kapitalizációú részvényekbe. A második a csúcspont. Defenzív részvényeket érdemes ilyenkor keresni, a gazdaság ugye eléri a csúcspontját, de a növekedés lassulni kezd. Ilyenkor a defenzív részvények, például egészségügyi vagy alapvető fogyasztási cikkeket gyártó cégek papírjai biztonságosabb választást jelentenek. Az arany és más nemesfémek is népszerűek ebben az időszakban, mivel megvédhetnek az inflációtól. A harmadik a visszaesés. Kötvények és készpénz opciók a legjobb ilyenkor, a recesszió idején a gazdaság zsugorodik, a vállalati profitok csökkennek és a részvénypiac gyakran esik. Ebben a szakaszban érdemes kötvényekbe is fektetni, különösen államkötvényekbe, amelyek stabil hozamot kínálnak alacsony kockázat mellett, és a készpénz vagy készpénzhez közeli eszközök is, például pénzpiaci alapok is jó választások lehetnek. És az utolsó, a negyedik a 4 pont, ilyenkor minden alulértékelt, a részvények és az ingatlan is. Ugye amikor a gazdaság eléri a legalacsonyabb pontját, az árak gyakran alulértékeltek, ez az időszak kiváló lehetőség hosszú távú befektetésekre. A blue chip részvények nagy stabil cégek ugye, és az ingatlanpiac különösen vonzó lehet azok számára, akik hajlandóak kivárni a következő fellendülést. Szóval összegezve, a gazdasági ciklusok ismerete abban segít, hogy okos döntést hoz a befektetéseid során, ne feledd azonban mindig diversifikáld a portfóliódat, és igazítsd a stratégiát a saját kockázattűrő képességedhez. Az iForex Europe alkalmazásban rengeteg eszközosztályt megtalálsz, ami minden gazdasági ciklusban megfelelő befektetés lehet számodra, úgyhogy mindenképpen érdemes használni az alkalmazást, ha pedig kérdésed van, azt a kommentmezőben megteheted.